Gyertek befele gyorsan az irodába. Igen, miért hivatott? A jó munkátokért előléptetlek titeket, úgy döntöttem. Ja. Mehetnek, viszlát. Köszönjük! Jó van, pa! Bravo! Császtok! Sziasztok! Hogyan Most az előbb kaptunk láttátok? azért, Igen, előléptettek, jó van. Nem mondom meg, Igen. hogy mivel titkos. Még én magam se tudom. Majd a következő részben kiderül. Még el sem mondták. Igen. Ez szuper. Mindegy, az lesz most, hogy ugye itt van Mrs. Galád. Várjunk, csak ez nem fog menni, így, na mindegy. Itt van ugye a Mrs. Galád. Ne fussál már el, te rohadt. Itt van. Állj. Ugyebár itt van Mrs. Galád. Igen, itt van, És a őt kell kezében, ott van, és ott, őt ott kell ő. betanítani. Igen, be kell tanítanunk, meg ugye fogságban kell tartani, mindegy börtönben. És nem mehet ki. Igen. Ezért Hagyjad már. elítsd már be kell csukni. Ezért Mrs. Galád, kérem, fáradjon ide. Ment oda. Csak ezt odébb beszélni. becsuktam az ajtót. Igen, mostantól be van zárva. Ja, és amúgy van pénzünk. Igen.